Na mi is van akkor, hogyha a professzor eladta az utolsó kezdő Pokémonját pont azelőtt, mielőtt úgy döntöttem, hogy edző leszek. Csak annyit kell tennem, hogy fogok egyet. Wow, egy Pikachu! Ez annyira nem klisés! Gyerünk, Pokéball! A fenébe! Á, se baj, talán majd egy Great Ball megoldja. Oké, na próbáljunk ki egy Ultra Ballt. Oké, nem akartam ehhez folyamodni, de eljött az ideje, hogy használjuk a Master Ballt. Fogtam egy Pikachu-t! Geodude, téged választalak! Geodude! Gyerünk, szedd szét, Pikachu! Pikachu, használd a villámcsapást! Pikachu? Isten hozta a Pokémon Centerben. Hogyan segíthetek? Nos igen, azt hiszem a Pikachu kimerült. Well, that's boring. That's slightly less boring.